Sziasztok! Ma reggel gyönyörű napos időnk van, talán a legmelegebb nap lesz, mikor itt vagyunk most Orlandóban. Ha azt mondom nektek, hogy Experimental Prototype Community of Tomorrow, akkor valami Z-kategóriás régi mozifilm jut valószínűleg az eszetekbe. Pedig nem ez a helyzet, hogy azt mondom Epcot, az lehet, hogy már többeknek ismerős. Ma Epcotba látogatunk el, ez a második park volt itt Disney Worldben, ezen még Walt Disney kezenyoma érezhető. Ugyan már nem élte meg az átadást, viszont ez egy a jövőt, illetve a világ országait bemutató park. 11 ország pavilonja található itt meg, egy tó körül, és most mi azt a taktikát választottuk, hogy nem közvetlenül oda megyünk a park bejáratához, hanem elmegyünk Hollywood Studiosba, ahol tegnap jártunk, és onnan Skylinerrel fogunk átmenni Epcotba, pontosabban az Epcot hátsó bejáratához. Ez a Skyliner központ, itt 3 vonal fut össze, úgyhogy most mi elindulunk Epcot fele, ami itt látható mögöttem. Megérkeztünk az Epcot hátsó bejáratához, és most jön a biztonsági ellenőrzés, majd beállunk a Ratatouille játékhoz. A biztonsági ellenőrzés elég érdekes itt, néha nagyon alapos, néha pedig egyáltalán nem. Most csak így belekukkantottak fölülről a táskámba, valamikor az egészet kipakoltatják. Megérkeztünk Párizsba, körvezetlek benneteket. Amíg itt Párizsban állunk sorba az attrakcióra. Na, ilyen is ritkán van. Most bemondták azt, hogy az attrakció bezárt technikai okok miatt, úgyhogy fáradjunk vissza később, nem tudják megmondani, hogy ma még kinyit egyáltalán vagy nem. A franciaországi sétánk után nézzünk kicsit körbe, mert itt ezekben a hetekben az állandó élményeken túl más látványosság is akad. Epcotban egész évben különböző fesztiválok váltják egymást, és mi pont a Festival of the Arts idején járunk itt, amikor a park egy hatalmas galériává alakul. Mindenhol standok, festőművészek és látványos installációk várják a látogatókat.
Vannak érdekes, akár szépnek is mondható egyedi alkotások, de persze eközben ott vannak a tömeggyártott Disney printek is, és minden az, amit az ember maximum egyszer megnéz, aztán hamar elfelejt. Melyiket szeretnéd a hálószobába? Epcotban amúgy 4 nagy fesztivál van az év során. Tavasszal a Flower and Garden Fesztivál, nyáron a Food and Wine Fesztivál, ami gyakorlatilag egy nemzetközi gasztrokörút, ősszel pedig jön a Festival of the Holiday. Epcot Walt Disney egyik legambiciózusabb víziója volt. Bár eredetileg a jövő városát tervezte, ahol az emberek a legmodernebb technológiákat próbálhatják ki, de végül egy theme parkként valósult meg. A park 2 nagy részből áll, és ebben a videóban a World Showcase-re fókuszálunk, ahol gyakorlatilag körbejárjuk a világot. Volt elképzelése az volt, hogy a pavilonokat maguk az országok építik és finanszírozzák, így mindegyik autentikus és sajátosan hiteles lesz. A gyakorlatban ez nem mindenhol valósult meg, de egy példa kiemelkedik, Marokkó. Itt a marokkói kormány ténylegesen részt vett a tervezésben, saját művészeket küldött, és a pavilon minden részlete kézzel készített mozaikokkal, udvarokkal és építészeti elemekkel idézi meg az ország hangulatát. Egy séta a szűk sikátorban tényleg olyan érzés, mint ha Észak-Afrikába csöppennénk. Természetesen itt minden országban várnak extra élmények, népszerű attrakciók, fotólehetőségek, Disney karakterek, éttermek, kávézók, amelyek az adott ország hangulatát hozzák közel. Ja, és persze végtelen mennyiségű merch, hiszen ez jelenti a Disney igazi bevételi forrását. Nos, ez itt Epcot térképe, és fókuszáljunk a Laguna körüli részre. Itt léptünk be a parkba, már bejártuk Franciaországot és Marokkót, bepillantottunk Japánba, és most villámsebességgel körbejárjuk mindjárt az egész világot. A World Showcase hatalmas, mint látjátok, és ha mindent meg szeretne nézni az ember, rengeteg időt el lehet itt tölteni. Na de folytassuk utunkat az Egyesült Államokba, a térkép alsó részén található területet a jövő heti videóban fedezzük fel. Iratkozzatok fel, ha nem szeretnétek lemaradni róla. Az Egyesült Államok központi pavilonja a gyarmati időket idézi. Központi helyen az ikonikus gömbbel szemben a lagúna túloldalán található. Amerikából átsétálunk Olaszországba, ahol a velencei Szent Márk teret láthatjuk. Majd Németország következik, egy mesebeli német kisváros főterével. Itt egy európainak rögtön Oktoberfest hangulata lesz, legalábbis nekem az van. Kínában gyönyörűen rendezett kertek és díszes pagodák várnak, amelyek között sárkányokkal ékesített kapukon át sétálhatunk. És persze Mexikó sem maradhat ki, itt egy kellemes, hűvös zárt térben indulhatunk egy kis hajókázásra. Norvégiában viszont az egyik legnépszerűbb attrakció vár, a Frozen Ever After. Ez is egy hajóút, amely a jégvarázs történetét meséli el, sok zenével és animatronics figurával. A ride rendkívül közkedvelt, így szinte mindig hosszú a várakozási idő. Nekem azonban csalódás volt, jóval gyengébb, mint amit a hype alapján vártam. Ezúttal ki is hagyjuk. Végül álljunk meg az Outpostnál is egy hűsítőre. Ez a rész nem egy konkrét országot képvisel, hanem inkább Afrika hangulatát idézi meg. Eredetileg ide egy teljes afrikai pavilont terveztek, de soha nem készült el. Az Outpost így inkább egy átmeneti zóna lett Németország és Kína között, egy kis hűsítő pihenőhely. A körútról most egy kicsit letérünk, mert a mai videó sem maradhat ride nélkül. Nézzünk be az egyik top attrakcióba, a Mission Space-be, ahol egy űrutazás vár ránk. Már a bejáratnál egy fontos döntést kell hoznunk, mennyire vagyunk bevállalósak. 2 lehetőségünk van, a zöld és a narancssárga sor.
A zöld küldetés a light verzió, egy könnyed űrutazás, ahol minimális mozgás van, inkább a vizuális élményen van a hangsúly. A narancsárga viszont a kemény vonalas változat, így teljes rakétakilövést szimulálnak, 2,5G hat a testünkre. Azt érezzük, amit az igazi űrhajósok is, szó szerint belenyom az erő az ülésbe, miközben próbálod megtartani a fejedet, de persze a küldetés is teljesíteni kell a vezérlőpulton. Itt a sorbanállási idő 10 és 20 perc között van, érdekes módon ez nem tartozik a népszerű attrakciók közé, pedig szerintem az egyik legnagyobb élményt adja. A ride-ot egyébként a NASA mérnökei segítségével fejlesztették, hogy minél élethűbb legyen az élmény. És hát az is lett, a kilövés pillanata tényleg brutális, minden zúg, rezeg, a látvány elragad, és egy pillanatra tényleg elhiszed, hogy a gravitációval harcolva a világűrbe tartasz. És most jött a csavar, ez a ride sem indult el. Már bennültünk a kapszulában, amikor közölték, hogy az előző menet után valaki rosszul lett, így az egész rendszert le kellett állítani. Ez persze nem volt túl szerencsés annak, aki bent ült, de nekem így egy ritka lehetőségem nyílik most, hogy levideózzam nektek a centrifugaszerű gépezetet, és készítsek néhány kulisszák mögötti felvételt arról, hogy hogyan is néz ki az egész belülről. Itt a kabinok a levegőben forognak a menet alatt, mindegyikben 4 ülés, egy mini vezérlőpult és egy kijelző található, ami teljesen elzár a külvilágtól. Amikor az ajtók becsukódnak és a vezérlőpult gyakorlatilag az öletbe hajlik, onnantól tényleg nincs visszaút, csak te, a csapatod és a küldetés a Marsra. A játékban nagyon erősen be vagy szíjazva, a gyorsulás miatt pedig még a levegővétel is plusz erőfeszítést igényel. Így, hogy a ride nem indult el, talán még jobban át lehet látni, hogy mennyire elképesztő technikát vonultatnak fel minden attrakcióban, és milyen hatalmas mérnöki munka van a szórakoztatás mögött. Persze 10 perc várakozás után végül a mi küldetésünk is elstartol. Az utazást videóra venni nem lehet, ezt tényleg ki kell próbálni. Wow, ez egy hatalmas repülés volt, nagyon durva, nagyon rázós repülés volt a Marsra. Kicsit még kapkodom a levegőt, hogy őszinte legyek. Ezt érdemes kipróbálni. Amikor a tüdődben meg mindenhol érzed, ahogy elindul a rakéta, és nem azért, mert mozog alattad, hanem azért, mert az előbb látott hatalmas karok pörgetnek ezerrel. A küldetés után az Advanced Training Labbe érkezünk, ahol űrtematikájú interaktív játékok várják a kicsiket és nagyokat. És persze, mint minden Disney attrakció után, innen sincs kijárat a merch shop megkerülésével. Most egy kis felfrissülés, a szokásos délutáni cappuccinom. A Starbucks Epcotban Connections Café néven fut, és egy hatalmas modern kávézó közvetlenül a park központi részén. A hely különlegessége, hogy egy üvegfal mögött működik egy látványpékség is. Itt helyben sütik a friss péksüteményeket és desszerteket. Rengeteg Disney-specifikus finomságot is kínálnak, olyanokat, amiket máshol a világon nem találsz meg egy Starbucksban. Én most is a szokásos közepes méretű cappuccinomat kértem, amit Amerikában egy kicsit drágább, mint otthon, áfával együtt $5.80, vagyis nagyjából 2000 forint. Disney Worldben természetesen Mickeyt kapok a pohárra a nevem mellé. A Starbucks után nézzünk be a Once Upon a Stage 30 Years of Disney on Broadway ideiglenes kiállításra, ami az idei Festival of the Arts egyik különleges része. Itt a Broadway legikonikusabb Disney produkcióinak kellékei láthatók, jelmezek, díszletek, kulisszatitkok és zenék várnak. És ha van szerencsénk, egy gin is. Amikor besötétedik, Epcot talán még szebb, mint nappal. A hatalmas gömb ilyenkor életre kell, több ezer fénypont ragyog rajta, és a színek folyamatosan váltakoznak a zenével együtt. Na de induljunk vissza Párizs felé, mert az applikáció jó hírt közölt velünk. Franciaország irányába az út Kanadán keresztül vezet, és útközben persze megállunk egy pillanatra, hogy gyönyörködjünk a fényekben és a lagúna esti tükröződésében. Nem ezzel kezdjük a mai napot, hanem ezzel zárjuk a mai napot. Többször lerobbant ez a játék napközben, úgyhogy nem is voltunk benne biztosak, hogy ki tudjuk ma próbálni. Viszont szerencsére most megint működik, úgyhogy egy 75 perc sorban állás után már fel is ülhetünk rá.
Amit erről a játékról érdemes tudni, hogy itt is ilyen autonóm kis autókba fogunk beülni, mint amit a Rise of the Resistance-nél a Hollywood Studióban megismertünk. Itt a kis egér szemszögéből a konyhába fogunk végigmenni. A ride előtt még Linguini lakásába is betekinthetünk, miközben Gabi felszereli a GoPro-t. Ehhez a játékhoz 3D szemüveg szükséges, ezért most csak egy rövid vágott részletet mutatok belőle. Ebben Remi szemszögéből szaladgálunk a konyhában, miközben hatalmasnak tűnik körülöttünk minden, pont úgy, ahogy egy egér látja a világot. Too simple. What? Wait, that's it? Nem egy hosszú, de annál aranyosabb ride volt. Nekünk a napnak még ugyan nincsen vége, mivel megyünk vacsorázni a Contemporary Hotelbe, viszont búcsúzunk innen most Epcotból. Remélem sikerült egy kis kevcsinálót mutatnom. Sziasztok! Ma nem készítettem videót a vacsoráról, ennek az az oka, hogy Gabival ezt kettesbe töltöttük. Egy nagyon exkluzív étterembe, a California Grillbe vacsoráztunk ma este, a Contemporary szálloda tetején. Itt mögöttem láthatjátok a Magic Kingdomot, és ez a kilátás volt az étteremből is.